játszatok? Hát én most sababázok, de én le fogom... Én ma Steelbrainbe afkolok, és le fogom videózni az éjszakát. De Kodi, ugye van valami értékes a pészedbe? Persze. Ugye itt vannak a pészedben a legtöbbet termelő dolgaid? Igen. Ugye kivettél mindenkit a szerverből? Igen, de most pakolok át. Még publikra elmegyek, és még azt is Kodi levetek. az kettő. Még nem menjetek már. Uram, atyám. Ez hogy Én tehet? Én még maradok. Bocsi. Kodi? Muszáj. Meg Én? Kodi, Én meg még- Patrik, ti még maradtok hívás? Én még maradok. Kodi. Ilyen De miért viszed el? Hát már én holnap megyek most 9-ig publikra. így holnap 9-ig kell még De Kodi, lopnom pont az szerintem. a lényeg, hogy megmaradjanak, hogy pénzt termeljenek. Megyek publikra lopni, most mondtam. Ja? Írd Na már már nem föl, áll. hogy az kettőn vannak a dolgaid. Tudom, hogy melyiken Szóval vannak, mert a telefonomon csak azokkal vagyok bejelentkezve, amelyikeken vannak. Akkor csak Most inkább nem is kell. Uff. Hagyjátok már rá. Már ki csinálja ezt? Ja, jó. Istenem. Várja, Patu, Igen, el mondjad csak meg. egy ódi dolgot tudok mondani. Ne rágjátok már a mikrofon. Ez ki van? Jaj, ne rágjátok már a mikrofon. Ez a Fortnite-os időből? Igen, ilyen 16, Húzzuk? ilyen 14 éves tuffember még annó, ilyen 3 éve még itt mondta a Miklósnak, hogy ne rágjátok már a mikrofont, mert tudod, amikor leszáll a repülő, tudod, Jaj. De várj, amikor Miklósnál leszáll a repülő, akkor mondták. Igen. De nem, akkor azt De- direkt csináltam, mert akkor azt csináltam, hogy hogy bottom a tablet, geci. mert akkor még tableten voltam, és akkor és akkor így oda raktam a kezemet a mikrofonhoz, és akkor így, ja. Ne rágjátok, Ne! bazd meg, ez a kod. De ott hagytad a pizzát, Ne, ez be van zárva sokáig. Ja, De amúgy meg milyen avatárral vagyok, haló? amúgy meg milyen avatára vagy, szia. Annak mi a neve? Nem láttam. Sok albetű. Kodi. Ja, de Kodi. érted, vagy. Én. Visszateszel izének? Nem muszáj. Minek? Admin vagy mi a fasz? Majd visszatesznek, most Moderátor. nem. Oké. Most De benne amúgy vagyok nem annyira. muszáj. Most benne vagyok annyira lopázva. Amúgy én is jövök lopni szerintem lassan. Ja, ready. Ready. Kodi, hogyha találsz egy jót, akkor onnantól én is elkezdek, addig chillelek, Írt. mozizok. Mit írtál? Ready. Beírtam azt, hogy ready. Bombardiro crocodilo. Ready. Bombardiro crocodilo. Ja, ready. Redai. Amúgy őszintén, Kodi, mennyire számítottál rá, hogy visszaadom? Semennyit. Én már azt hittem, hogy azok már másoknál vannak. Hát csak az Ha? Evilodon van. Hát igen. Jaj, én már megint. De nem már miért kell egyből ilyennel kezdeni? De nem ma még kell egyből ilyennel kezdeni. Coco fanto elefante. Ja, fasz. Neki Coco Fanto Elefanto. Dick mennyi Magic Carpet. Mindenki szuper nagy team. Dragon Canalloni. Nem, az csak kokofánt. És meghalták Kodi. És meghal. Fogadjunk, hogy eladja. Fogadjunk. Tudtam. Hát mit csináljak vele? A jó kis miért adod el a jó kis kokain elefántot? Hát az tök jó. Mi? Pika! Uram, atyám!
A rainbow, a rainbow, a rainbow, a rainbow. Azt a kurva. Pipi kivi, pipi kivi. Pipi kiwi. Pipi kivi, pipi kivi. Hogy csináld a pipi kivit? Pipi kivi. Blokkold le, blokkold le, blokkold le. Nem diszkonnektelődött ki. Jó, mindjárt nyílik. Menj. Az Pont meg. engem. Bazd meg a pipi kivi. Ott egy gold, geci. Ki fog lépni, ki fog lépni. Pipi kiwi. Kijött. Jó. Levente, tente lente, skibidi leventek, bejött és kijött. De az bent van. Karamás! Mi van? Amúgy nem. Mi mondja, hogy Geci, én elhittem. Hallod? Nubini pizzanini. Meg Pizza, amúgy pizza. Zánnal is beszéltem, próbáltam behívni, de azt mondta, hogy nem. Jó. De őt amúgy őt tényleg nagyon bullyingolják az osztályba. Bowlingolják. Hát Bowling. nem tudom. Bowlingoznak. Azért, mert néha nördködik. Azért igen. Meg azt mondta, hogy Lopjad. téged is basztatnak, mint Job, 84-be. sahur. Jó. Mi van? Nehogy És már hogy hívtad meglátszák. észre? Engem mikor basztatnak, vagy micsoda? Hogyha nem Ő lép azt mondta, ki, hogy téged akkor basztatnak. menjél. Téged is. Engem is, igen. De engem többet szerintem, mint őt. Baszki, ki fog Az az lépni? Oliver ember. Oliver Ember. Jó, Tesó, menjél. szólj, azt megverem. Tesó, szólj, azt megverem. Jó. Job, Kapjad sahur. már! Ez a rasszista cigány. Tesó, én bárkit megverek, bátya. Tesó. Ó, Ilyen Gyere ütőképes. Csongrad, és hozod Igen, magaddal nagyon Miklós, ütőképes. meg mindenkit. Az a gyere csongrad. Nekem ezeknél ütőképesebb barátaim is vannak, azokat nem ismered. Azt mondja, Ütőképes. Szegény legyen Miklós. Megaláztad őket. Bocsánat, Miklós. Nevet. Hallod, mi van? Nubini pizzanini. Jaj, bazd meg. Álljátok már le, most nagyon durvát lopok. Légy színes. Képzeljétek el, hogy én meg Miki, meg Levi így jövünk így nagy gangba így. Így ilyen nagyon menő. Így Kongrádra. Így tudjátok, így sétálva a kezünket, azt így megyünk ilyen, várjál, megmutatom kamerába. Nagyon vicc. Megéri megnézni. Így, hogy így. Mi a fasz? Megy az OBS, nekem nagyon jó. Felkapcsolódott a lámpa. Unor elesett. Ez az egész, ez is le lett videózva. Még megy. Fogad a begele, wow. Hány FPS-sel videózod? Nem áll. 4. 5 vagy 6. Nem, 6 vagy 7. Fogad a begele. Wow. Mit csinálsz? Patu ilyet tud. Ő csak olyanokat tud. Jaj, bazd meg. Itt a pipikív is. Pipi kivi. Pipi kiwi. Ne, a cigány pipi kivi. Ne, Grajbuszi, Meduszi. Ne. De fuse-ba van a zombi, tralala. Fú, kecsi, előbb próbáltam lopni egy... Előbb próbáltam lopni egy... Ne. La cucaracha. Az a tung szahurot volt. Ne. Tungi. Ez mi? Alatta. Zombi, tralala. Ne azt lopjad a pipi kivit, bolond vagy. Zombi, tralala. Nagyon De hogy van. Te kodja, zombi, tralala. Patrik, ezt olyan jól el tudod játszani. Tralalelo tralala. De, lopjad! Jó, menjél! Nem! De, nem! Jó, ne hasz! Nem! Jó!
Jó, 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 jó. Dobja, Griffel szét. Na legalább azért hagyd szerezzél valamit. Mennyi. Jó, megszerezte. Pipi avokádó, pipi avokádó. Miből Menjél. kivi? Kinyílt a base. Még egy. De kinyílt a base. Ellopják a pipi kivit. Olyan jó, hogy van szín történet. Nah. Tényleg, azt visszaadod? Kezdjük ott. A színtörtőt add már vissza. Hogyha Lázam. akarod, visszaadom. De csak ha akarod. Te hús, Ne. Na, a pipi kivitte a Diamondot, miért nem lopod? Ne, de volt egy, mint Takó volt. Ne. Ó, ez kellene nekem ez. Ne. Hallod? Nem kell. Hogy hívnak? Miki, ott van Misike, láttad? Hol? Gorilla. Az a Gorilla. Gorilla Watermel Drill. Kiveszi mindezt. Team Team sajt, Nubini. Nubini, team sajt. Team sajt, Nubini. Nubini, team sajt. Lopják. Kodi. Szerintem már miért csinálja ezt? Kodi ne. A pipi kivi. Jó, leütötték! Jó, lokkold. Jó. Pipi kiwi. Easy pipi kivi steal. Chief, abracadabra. Abracadabra. Szép abrakadabra. Pipi kiwi. Pipi kivi, pipi avokádó. De azért látod, hogy milyen legit trade-et nyomtam veled? Ez a... vagy mi a fasz a neved, Kodi? Ne zalánozzál Mi a már faszom? vissza. Van itt. Azért nem jó, hogyha összekevered a neveket. Melyik a Hát kodban igen. van az a Sea Turtle? Melyik kódon? Melyik akkontodon van a Sea Turtle? Melyik kodin van? Akkont. Én is azt értettem, Egy Janikás akunton. Mi van? hogy mi van. Csak vicceltem. Janikás. János! Jaj. Jancsi. Ne, Ki Jani az, bácsi. ki az, akit a nagy 2025-ben úgy hívnak, hogy János? Mi? Ne. Nem tudom, hogy... Hol vagy? Hogy Jó, hívják? innen kezdem még. Hol vagy, hunyorítás? Hol vagy? Hunyorítás. De nem azon az akkomon vagyok, de joinolhatok. De gyere már visszaadd azt is, visszaadd a szet. De meg se az trendnek ezen az akunton. De az, igen, azért mert ott mentem lopni, ezek kifrendeltek. De melyiken Na- van? Nagyhával- Melyiken van? Nagy hával, Hunor 5401, nagy hával. Jaj, ne. Ezt most rendeltem ki. Ez ilyen levés, hunor, akkor Igen, ezt akartam mondani, ezt mondtam neki én is. Ezt Levivel találtuk ki. Ja, hát most már mindent értek. Bekonnektoroztalak. Levinek honnan jött ez 5401? Nem De tudom. ki is azon nem úgy 5401. Igen. Mikor? Zumi 5401. Szúnyog légy 5401. Mr. Cactus alt egy. Most azon gondolkozok, hogy visszaadjam azt a szítöltőt, vagy ne. Hát én meg nem gondolkozok rajta, hanem én meg tudom, hogy Visszamert visszafogadom. adni. Én meg nem gondolkozok rajta. De Mr. Na, várjátok, Cactusnak azonnal nézd, jövök. Mr. Cactusnak miért ilyen nagy a test, és miért ilyen pici a feje? Azonnal jövök, mert kell egy chip. Kell egy... Offerelj a szítöltőért. Nem offerelek Sea-Turtle-ért, visszadod a Sea-Turtle-t. Tudom. Azt mondod, hogy este visszaadsz mindent. Este van. Hogyha bírnák már Este joinolni. van már 8 Ja, óra. várjál. 6-7 óra van még csak. Gyere már fel. Hallod, Gyere már. Ferenc? Ferenc? Ferenc.
Ferenc, az ki? Nem bírsz nekem valami cuccot adni? Ha Csak így adod feedback először, adni. akkor 50-et tudok adni. Persze, de amúgy odaadom először nyilván, csak... Hát nyilván. Nyilván. Ez 7 ilyen perccel ilyet később. tudok adni. Nyilván, és 7 perccel később. Várjatok, nézzétek. Add. Mindjárt jövök. Melyik chipset adjam meg? Segítsetek. Sahur. Ti. De visszahallom magamat És a jövök mikrofonból. mindjárt. De De már- beszkemmelt! Miért szkemmeltél be? Vagy mi? Kodi! Bocs, hogy Kodi beszkemmeltelek, beszkemmelt. Levi. Bocs, hogy beszkemmeltelek, Levi. Ne, Várjál. kocsi, hol? Segítsetek már. Szerda, snack. De miért Ma, Snack. vagy ezt szkemmelt? teszem meg, vagy ezt Bocsi. teszem meg, vagy ezt teszem Szerdát. meg. Ne ketchupos ízűt. Vagy a szerdát De most sem. miért szkemmeltél be? Igen, De adjál igen. már valamit! Nem, hát akkor mit Léci. adjak? Mit adjak? Ez, hogy én Lefitma. szkemmeltelek be. Adjál, ami nekem jó lenne, de hát most Szerda. úgysem Hogy mit csinál? adnod kéne, legalább oda kéne adnod a Grow Garden Hallod? accountodat. De Kodi, Ja, adj legalább neki oda egy kell azt almát. Olyan almát, mint a Rivász privát szerverednek a neve. Aljatok, Mi van? Nézzétek, milyen menő párnám van. Nem, te mikor kerültél ide? Levi, az melyik másodpercben jött ide? Na, mutasd Figyelj! Levi. Mutasd Levi a párnát. Hoppá, milyen szép fidget spinner. Miért van be? Várj, be félcsapónak be van kapcsolva a kamera, és most mutatni kell, Ott a mert kóla. OBS van majd 16 perce. Opső. Hát Az az Szerda. opső már megy 16 Hát perc. átjövök telefonra én is, Fekete, én is. fekete setup. Fekete? És hol van a Olyan fehér? fekete- Nubini Pizzanini. Pipi Kiwi. Na halljátok? Halló? Hallótok? Na hát itt a setup, most így megy. A fülhallgató maxon van, ez be van kapcsolva. Ott a vodka. Ott a lábikó, és az OBS. Nem tud minket fölvenni. Az opső, nem OBS. Ez föl van most véve, Kodi? Igen. Ja, ilyen az tévé? Vagy ez mi a fasz? Hát nem, ez nem tévé, ez egy levegő tablet. Valami random telefon itt összetörve. Ezt kerestem.
Mondjátok már el, hogy ez mikor volt benne. Úgy néz ki, mint a szarom. Tetszik. Ennek elég szar íze van. Amúgy kéne ilyen makró Stillabrero-tra, hogy a szikreteket megveszi. Ez lesz kell. Igen, ilyen 10 milliliter csomagszerű senki nem megye meg. Az nagyon megérni. Legalábbis neki. Amúgy, jobb, hogyha szerzel egy jégiam pizzát, mert most ki fog kerülni a jégiam. Tényleg? De hogy az eventen is be fogja nyomni a Yin-Yangot. Most jelentkezek be. Egyik akkonttal a YouTube-on, amelyiken van YouTube Premium. Ne, rosszat írtam be. YouTube Premium. YouTube Premium. Most kell a password. YouTube TV-jú. De mutassad, nyugodtan. Te amúgy is tudod, de amúgy nem is az. YouTube TV-jú. Távirányító. Milyen távirányító? A Samsung. Ja, itt ez bele volt nyomva. Várjál, hol van a YouTube TV most? Samsung távirányítókon. Akkor most nézzétek, ezen az akkonton fogunk menni, mert nem adja be a másikat. Na várjál, le kell kapcsolni a lámpát. Akkor ilyenek is néz már majd. Azt mi a fasz? Napocska. Föl tudja bírni. Nem. Lodi. Én. Ja. Ezt csináld megint. Annyi screenshot van. Hát most itt lesz egy alvós timelapse. Alvos time-lapse. Nézd, Lodi. Rákettem a telefonomra. Neked. Lodi. Rákettem a telefonomra miattam. Várjál, Lodi, nézd. Vagy be. Mondjad már. Jaj. Várjál. Kezd el. Jó, lett 2. Most már el vagyok szétülve. Na, halló. Tűrjen be.
Dezső kortra? Én nem Messenger kortra küldök. Kapcsoljátok be a kamerát! Eszmed, gyerünk! Nyomod! De szép az első, második is szép név. Jobban dobnak pedig. Mi a faszom az utolsó képet? Te mit csináltok? Nem tudom, az a legjobb kép. Hát csak megmondani érted, de van is ezt a dolga, és most fáj. Nem tudom, nézek ilyen dolgokat. Egyed már légy szíves a mikrofonba, légy szíves. Nyom még neki, üföld rá azt a chipset. Ah, köszi. Bassza meg, nem. Ahogy már jön az anyag.
Igen. De. Nem, hát ott van, és majd basszom van minden hangerő. Írtál? Hol? Hard sex. Párikó. Hova írtad? Pornhub vagy napi szex, aztán honnan tudod? Azt te honnan tudod? Ott emlékszel? Napi szex. Igen. Nem, ezt nem én csináltam. Szent Miklós volt, ő nem szereti, hogy éneket írsz. Igen. Mert mit csinált? Az volt, hogy kiszedett moderátorból engemet meg téged, itt nem egy a Discordon, hanem itt a live csoport Messengerbe, aztán meg így röviden volt, és visszaadta, aztán meg én kiszedtem, aztán elkezdett nekem magyarázni, hogy Tudom, és utána nekem is adtál, utána nekem is adtál. Utána nekem is adtál, emlékszem. Igen, így mondta, aztán meg így, a végre adtam neki, hogy ne könyörögjön, aztán meg kiszedett majdnem mindenkit, és senki sem moderátor. Mondom, csak Norbi meg Zalán, tehát amúgy ebből is ezt is ott kéne hagyni ezt a másik lájcsapot, ezt a messengereset. Csinálni kéne egy újat. Ahol például Miklós a vagy ahol Patu a admin. Hát csak Zalán az admin abba a csoportba. Csináljunk még egyet? Halljátok, csináljunk egy újat? Csináljunk egy újat? Jó. Kiket vesz? Patrik Vidám biztos beveszünk meg. Miki... Ők beleveszlek titeket, és majd ti vegyétek be a többieket. Oké, majd nekem nem vagy befrendelni a Facebookon, majd bevesznek ők.
Kitaláltam neked egy nevet. Ez nagyon Ne. jó kis ez jó nézni. És Patu legyen az a kép, amikor a kisfiú eszi a hamburger, és nagyon örül. Nézd, ez az a kép, nézd. Vagy te. Szóval nélküli csók, de az nem, az ZNC. Nekem nagyon lag. Nem, azt hiszem, hogy ZNC 2.0. Nézzétek, itt van, megmutatom a ZNC-nek, de tényleg van ilyen. Itt van. Látjátok? Csak most elalakult a telefon. Itt van ZNC. És aki beveszi a poézét, az dőlött. Eva, azokat szedd már ki, azokat az emocsikat. Nézzétek a képernyőn van a spamsomat. Nézzétek a képernyőn van a spamsomat. Én most nem nézem meg, mondom, hogy ki. Próbáljátok meg hozzá, van egy olyan írjátok be, amikor raknátok hozzá valakit, hogy link. Jó, ami most nem írom. Én fölvettem Zalántáról, azt hittem, hogy passzoltok ki kurva gyorsan. Passzoltok ki. Kitettem. Jó. De látja, ilyenkor ő látja, hogy benne volt. Hajtok, csak ti lesztek adminok. Be kéne rakni a fentét. Rakjátok be, nekem nincs befrendelve. Ezt is belerakjuk, meg a másikat is. Sem Nordi is. Jó. Nem tudom, mit fog csinálni, de biztos. Zétény mácsait is be kéne. Nekem ment van, hogy berakom egy szép lesz Nem bejelöltem zétény mácsait, fasznak van. Hol klapka? Ez mi? Új lájcsopi. Írt, hogy ZNC, mert ő tudja. Zalan nélküli csoport, valaki írja. Kit megyek? Vagy ott vagy nem? Ne, szerintem ne. Miklós, én már belevettem, nem? De ez aki léptél, hogy hol van Miklós? De nem. Halljátok, legyen ez. Átállítom, ezt átállítom. Legyen a vadász. Várjatok egy pillanatot, légy várjatok, hagytok így. Ez jó lesz, ne állítsanak ezt el. A vadászokat ne. Kápok vadász. És férfi a idő, a nagyasszony.
Most került? Apa! Azt sem tudom, mi történt. Várjál már, nekem be volt kapcsolva a kamerám, de jó tudnék volna. Hát itt látjátok a tévét, meg engem is. Hát most én laugahabban itt nézek. Ott megy a laugahibility. Hey, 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 hey. Na mi baj? Én is szeretem. Nekem leesett. Hát levették mindenkit moderátorból. Nekem is megy a tévé. Nem, majd reggelre gyűjtögetem, Igen. Több embert nem. Lekapcsolom a monitort, halljátok, ennyi volt. Csak a monitort kapcsolom ki, a gépet nem. Akkor majd pörgetésre kipörgetjük, majd holnap, hogy ki ne legyen. Nem már megváltoztam.
Azért pofán. Ott nem látunk semmit, te már alszol. Jó, mindenki bekapcsolta. Nem, Győző, mindig nem kapcsoltad be. Jó, Levi! Levi! Hangmegosztás nem tudsz. Rajtuk én mentem. Na, halló.